Vona Gábor után néhány héttel Volner János, a Jobbik alelnöke látogatott Nagyatádra. A párt szimpatizánsait egy lakossági fórumra várták a helyi szervezet vezetői. A 60 lépés programról és a 7 vezértervről is szót ejtettek a jelenlévők a Jobbik Magyarországért mozgalom által szervezett lakossági fórumon Nagyatádon. A rendezvényen a március 15-i évfordulóról és az 56-os pesti fiatalok vezetőjéről, Pongrácz Gergelyről is megemlékeztek. Az a Pongrácz Gergely, aki annak idején átadta az 56 szellemiségét jelképező lyukaszászlót a Jobbik fiataljainak. És amikor megkérdezték Pongrácz Gergelyt, hogy miért is fogtak fegyvert, miért küzdöttek, akkor azt mondta, hogy nem fasiszta csőcselék vagyunk, hanem magyar hazafiak, akik szabadon szeretnének élni saját hazájukban. Nos, tulajdonképpen, hogyha röviden kellene összefoglalni, akkor ez a Jobbik mostani filozófiája is. Nagyon sok értelmetlen Magyarországot kizsákmányoló előírást szabott ránk az Európai Unió, kísértetiesen hasonló a helyzet az 1848-ashoz, akkor is nagyon hasonló volt a kizsákmányolása az országnak, akkor is ránk telepedett egy nálunk erősebb hatalom, és ugyanúgy harcolnunk kell a szabadságunkért, csak most nem fegyverrel, hanem gazdasági eszközökkel, összehangolt társadalompolitikával. A Jobbik programját az ország egyik leghátrányosabb megyéjének, Somogy 2. számú választókörzetének országgyűlési képviselőjelöltje ismertette a fórumon. Hogyha csak a 60 lépést nézzük, akkor ilyen a magyar földügye. Ilyen a magyar cigány együttélés konstruktív rendezése. Ilyen lenne az adósság csapdából való kikeveredés, amivel szintén nem foglalkoznak érdemben a többi politikai pártoknak képviselői. És hogyha a 7 vezértervet megnézzük, akkor ugyan sokan hangsúlyozzák a mezőgazdaságnak, az élelmiszeriparnak a fontosságát, de ezt nem komplexitásában szemlélik. Tehát egy gyarmati keretek közé szorított országnak csak úgy lesz esélye, hogyha a piacainkat is visszaszerezzük. A Jobbiknak a programja ezt tartalmazza. Alapvetően azt lehet látni, hogy jók az adottságok, jók a mezőgazdasági adottságok, jó lenne a munkaerő képzettségi színvonala is, a politika nem tudott olyan világot teremteni, hogy ezek a jó adottságok, ezek magasabb hozzáadott értékű termelést és magasabb életszínvonalat eredményezzenek. A mi programunk, amit 2014-es választási programként letettünk az asztalra, az kifejezetten ezekre a területekre koncentrál. Egy olyan kidolgozott szakmai alternatívát nyújtottunk minden szakterületen, amely képes arra, hogy Magyarország számára kiutat mutasson a jelenlegi helyzetből. A fórumon elhangzott, a Dráván is szeretnének erőművet létrehozni, ugyanakkor az otthonteremtés fontosságát és az építőipar fellendítését is célul tűzte ki a Jobbik, amennyiben április 6-án bizalmat szavaznak a pártnak és jelöltjeiknek a választópolgárok. Ander Balázs rendkívül jó benyomásokat tett az országos elnökségre is. Látszik, hogy egy elkötelezett, nagyon lelkiismeretesen dolgozó ember, aki kifejezetten értékes munkát tud azért végezni, hogy a somogyi emberek képviselete is megjelenjen az országgyűlésbe. Ha belegondolunk, erre nagyon ritkán került sor, az országnak egy elfeledett szeglete Somogy, és nagyon fontos az, hogy ezt az érdekképviseletet a Jobbik soraiban, a Nemzeti Párt soraiban tudja kifejteni, megmutassa azt, hogy pontosan milyen problémái vannak a térségnek, és hogy milyen módon lehet az emberek sorsán javítani.